Judit! Judit, a lepedőt Anna Marina. Anya, hol vagy? Anya. Gergely nem jó helyen áll, idótján. Gergely, hadd menj, cseréljünk helyet, hogy menj arra belőle. Vigyázzál, nehogy vizes legyen. Lehet, hogy meg. Ittike, azt mondja neked az Úr. Örvendezvén örvendezek az Úrban. Örüljön lelkem az én Istenemben, mert az űrnek ruhájával öltöztetett fel engem, az igazság palástjával lett engem körül. Egy tapsot neki, mert nagyon forró a víz, tudjátok? Látóságják. Valahogy visszajött Gittike, bemerítelek téged az atyának, a fiúnak és a Szent Szellemnek nevében. Tudjátok, hogy itt van Isten szelleme? Amen. Amikor Jézus Krisztus ment bemerítkezni a Jordán folyóba, nem tudom, még pásztor testvérem említette, akkor egy szózat jött a mennyből, és azt mondta, hogy ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. Isten akar benned gyönyörködni, úgyhogy te is, a fehér ruhásokkel együtt így állj itt, hogy tiszteld, hogy az Isten szelleme itt van, és rád akar szállni, be akar tölteni tagja. Szikszai másik. Ugye milyen forró mondtam? Mártika azt mondja neked az Úr. Kelj fel, világosodjál, mert eljött világosságon, és az Úr dicsősége rajtad feltámad. Mert imé sötétség borítja a földet, és éjszaka népeket, de rajtad feltámadt az Úr, és dicsősége rajtad megláttatja. Amen. Halleluja. Adjunk egy tapsot Mártikának. Amen. Mártika, bemerítelek téged az atyának, a fiúnak és a Szent Szellemnek nevében. Amen. De így gyere el, hogy visszapjál. Úgy is szereti a vizet. Két medencéje is van, úgyhogy... Erike, azt mondja neked az Úr. Gyönyörködj az Úrban, és megadja szíved kérését. Adjad az Úrra a te utadat, és bízzál benne, neki teljes. Nem jártunk.
Enike, bemerítelek téged, apu, bemerítelek téged az atyának, a fiúnak és a Szentléleknek nevében. Magyari Edina. Edina, azt mondja neked az Úr. Az Úr az én erőm és pajzsom, ő benne bízott szívem, és megsegítette. Örvend szívem, és énekemmel dicsérem őt. Drága mennyország, köszönöm, hogy eljött ez a pillanat, és hogy átadhatom neked a szívemet. Köszönöm, hogy most itt lehetek, hogy átadhatom neked. Edina, bemerítelek téged az atyának, a fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Itt van, majd én kifogom, itt a Nyisd meg a mennyei gátakat, ára szent lelkeddel. Nyisd meg a mennyei gátakat, ára szent. Balogné Horváth Ibolya. Gyere, Balogné, gyere. Jaj, de meleg, Zsizsi. Ibolya, azt mondja neked az Úr. Bizalmad legyen az Úrban, teljes elmédből, a magad értelmére pedig ne támaszkodjál. Minden te utaidban megismered őt, akkor ő igazgatja a te utaidat. Köszönöm, Uram, a te lányod lehetek, hogy elfogadol engemet, drága Jézusom. Köszönöm neked ezt a napot, Úr Jézusom. Köszönöm az én családomnak, hogy ők hátruk lehetek én a pásztornak, és nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Köszönöm neked, drága Jézusom. Köszönöm neked, mennyi jó atyám. Örökké, örökké. Amen. Ibike, bemerítelek téged az atyának, a fiúnak és a Szentléleknek nevében. Mursáné Mészáros Ibolya. Ibolya, azt mondja neked az Úr, aki a felségesnek rejtekében lakozik, a mindenhatónak árnyékában nyugszik az. Azt mondom az Úrnak, én oltalmam, páram, Istenem, ő benne bízom. Köszönöm, Uram, hogy elvetted a bűnömet, adó emberemnek csak Istenem, és az új ember jöjjek a téged dicsérjük, Istenem. Köszönöm neked, Uram, hogy elvetted. Ibolya,
Nagyon akar már. Ibolya, bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Áldott szent és meg a mennyei gátakat. Áldott szent nyisd meg a mennyei gátakat, áldott szent. Algács Sándor. Gyere, drága Sándor testvére! Még van egy kis. Reszkessetek be tényleg! Nem megy annyira közel. Jó, csak nincs itt le. Sanyika, azt mondja neked Egy az kicsit Úr. csendesebben testvére! Boldog az, akinek hamissága megbocsátatott, vétke elfedeztetett. Boldog ember az, akinek az Úr bűnt nem tulajdonít, és lelkében családság nincsen. Amen. Jézus Krisztuson, köszönöm az életet. Köszönöm, hogy megbocsátottad a bűnömet. Köszönöm neked, hogy itt lehetek, Jézus Krisztusom. Amen. Amen. Sanyika, bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Áldott nyisd meg a mennyei gátakat, áldott szent lelkedben, nyisd meg a mennyei gátakat, áldott szent. Egy kislány kimaradt, mert ő nem Igen, volt most nézem, itt. hogy még Igen, száraz, még Anna mindig. Mari, Bartóci Anna Mari, nem volt itt a... Bocsánat. Anna Mari, azt mondja neked az Úr, elfáradnak az ifjak, és meglankadnak, megtántorodnak a legkülönbek is. De akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szányra kelnek, mint a saskesejük, futnak, és nem lankadnak meg, járnak, és nem fáradnak el. Amen. Köszönöm ezt a mai napot, köszönöm, hogy bemerítkezhetek és velük, és most megbocsájtod mindent. Amen. Marika. Kis Marika, bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Nyisd meg a mennyei gátakat, áldott szent lelkedben. Nyisd meg a mennyei gátakat, áldott szent. Orgován Sándor. Halleluja! Halleluja! Sándor, azt mondja neked az Úr, mutasd meg nékem a te utadat, hogy járhassak a te igazságodban, és teljes szívvel férjem nevedet. Dicsélek téged, Uram Istenem, teljes szívemből, és dicsőítem a te neved örökké. Amen. Amen. Köszönöm neked, drága Úr Jézusom, hogy itt lehetek, drága Úr Jézusom, és hogy elvetted az én bűneimet, drága Úr Jézusom, és hogy meghaltál az én bűneimet, drága Úr Jézusom. Köszönöm neked, drága Uram, a te szent nevedet, drága Úr Jézusom, és köszönöm neked a gyülekezőtünket, drága Úr Jézusom, az én feleségemet és az én 3 gyermekemet. Köszönöm neked, Uram, hogy megmutattad a te tisztességes utadat. Köszönöm neked, Amen. És Atya, bemerítelek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Mikor távol voltam én, te utánam
jöttél,